nézi a kerítést, kifelé jönne valaki, a másik járőrpáros meg innen megy 10 méterre arra, jó? Oké, kettő a belépéshez kell, ide. A katonai őrszolgálat szabályait tanulják a honvédelmi tábor résztvevői. A programot augusztus végén a Szekszád melletti sötétlőben tartották meg. Harcosok, vigyázz! Harcosok, pihenj! Az úgynevezett harcos táborban a 15 és 18 év közötti diákok a katonai alakzatokkal, vezényszavakkal, a honvédség kötött szabályokkal teli világát ismerhették meg. Nagyon jó. Nagyon jó. Oké, folyamatosan. A harcosok, ahogy a táborban hívták őket a parancsnokok, megtanulták, hogyan kell újjáéleszteni egy embert, elállítani az artériás vérzést, vagy éppen azt, hogyan rögzítsenek egy sérültet. Ugye neki van egy nyílt combcsontörése, te érkezel elsőként a helyszínre. Te fogsz, akarjuk. Te segítőt fogsz magad mellé hívni. Figyelj, ha megkéred, hogy ő hívjon mentőt, és mondja el, hogy itt vagyunk a táborban, és hogy mi történt. Az ország különböző pontjairól érkeztek a diákok a táborba. Suga Kata nyúlról csöppent a harcosok közé. A győri Kazinczy Ferenc gimnázium tanulója azt mondja, azért jelentkezett a programba, mert szeret csapatban dolgozni. Továbbá mindig is érdekelte a honvédelem, lévén szülei is ezt a pályát választották. A diák az egészségügyi foglalkozáson számos újdonságot hallott. Az a vérzéseket hogyan kell elállítani, vagy, és hogyan kell mentőt hívni balesetek helyszínére, és mit kell elmondani. Ami a legjobban tetszik, hogy a takarodó után a hadjárat van, meg őrség van. A Magyar Honvédség különböző tematikájú táborokat szervez fiataloknak. A sötétvölgyi program a harcos jelzőt kapta. Itt az álcázás technikáról, valamint a túlélési ismeretekről volt szó. Lényege az, hogy a fiatalok meg tudjanak ismerkedni a honvédségi életformával, a katonákkal, és egyáltalán azt megismerjék, hogy milyen egy kötött életformába való 24 óra eltöltése. A napi program teljesen kötött, ébresztővel kezdődik, utána különböző foglalkozásokat vezetünk le. A délelőtt folyamán ebéd, de zárul a délelőtt, délután szintén különböző terepfoglalkozások keretében zajlik a program, majd vacsora után kicsit kötetlen programokkal folytathatjuk a napot, és végül takarodóval zárul a napi program. Harcos tábornak azért neveztük el, mert igazából arra a katonai életformára helyezzük a hangsúlyt, ami abszolút a harcászatra alapszik. Mind a tereptan, mind a fegyverkezelések, fegyverfogások, illetve mozgásmódok terepen. Ez pontosan azt akarja, hogy megismerkedjenek avval, hogy hogyan kell tájékozódni különböző terepeken, hogyan kell rajokba, szakaszokba mozogni, hogyan kell az egyes harcászati feladatokat végrehajtani. De abszolút nem harcosokat képzünk, inkább bemutató jelleggel folyik ez. A Magyar Honvédség 6. Sipos Gyula területvédelmi ezred 69-es Horváth József területvédelmi zászlóalj szervezte a tábort.